megy előre-hátra. Meglátjuk. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket a Játékmúzeum Blog TV legújabb adásában, ahol ígéretemnek megfelelően ezúttal is egy érdekesebb régi játékot mutatok be nektek, ami nem más, mint a ITES által gyártott Karosa SD11 távirányítós busza lesz. Úgyhogy vágjunk is rögtön a közepébe. Az ITES gyár Csehszlovákiában tevékenykedett, ott volt a székhelye a gyártónak, és számtalan klasszikus és különleges játékot készítettek, távirányítós autókat, elemes játékokat, műanyag játékokat és hasonló dolgokat. A három igazán nagy cseh gyártó közül az ITES volt a legnagyobb. Van is egy olyan játék, amit én mindenképp szeretnék majd megszerezni, nagyon-nagyon ritka. Ez egy ilyen bolygókerekes, kozmikus űrjármű. Kép valahol a képernyő valamelyik sarkán feltűnik. Ha van nektek ilyen, akkor ne fogjátok vissza magatokat, mutassátok meg nekem. Ezt megbeszéljük a részleteket. De most térjünk vissza a Karosa SD11-re, ami egy busz, ami háromféle változatban is készült lentkerekes kidolgozással, ez csak egyenesen tudott menni, készült elemes változatban, azonban távirányító nélkül, akkor a kocsi elején egy kar segítségével lehetett a kerekeket forgatni, és egyszerű bekapcsolással működött. Hát igen, nehéz volt az irányítása, valamint készült a szokásos távirányítós változatban is. Ez 86-ban már ezt a fajta távirányítót használta az ITES, eddigra már a lemezes változatot, lemezes, bakelites, rendes bobdenes távirányító már múlté, és jóval olcsóbb megoldást vezettek be. Nagy hátránya, hogy ez általában nehezen szerezhető be abban úgy, hogy komplett. Láthatjátok, itt is a elemtartónak a alsó fele hiányzik, ez majdnem minden ITES játéknál így van, de itt legalább a kormány egészben maradt meg, mert általában a műanyag rész valamilyen szinten minden játéknál törött, úgyhogy ez ebből a szempontból ritka. Két gomb, előre-hátra, valamint a kormánnyal a kormányzás, bobden segítségével, belül egy villanymotor, két 1,5 voltos baby elem kellett hozzá, úgyhogy azt hiszem legjobb lenne, hogyha kicsit közelebbről is megnéznénk, mert mindenképp figyelemre méltó a kidolgozása, úgyhogy vessünk is rá egy pillantást kicsit közelebbről. Akkor itt van a Karosa SD11-es. Mint érdemes az autóról tudni, ehhez tartozik egy olyan 1,5 méternyi távirányító vezeték. Ez egy gyereknek pont elég volt, hát felnőttként meg kicsit hajolni kell vele, de hát ez ilyen. Hátul, mint láthatjátok, dupla kerekek kaptak helyet, kormányozható kerék szimpla, nincs rajta semmilyen különösebb felirat. Nagyon apró betűvel ki van írva, hogy Karosa SD11, valamint a gyártó logóját találhatjátok a kocsi alján. Itt és itt egy csavar kapott helyet, ezzel lehetett leemelni a karosszéria. Ezt meglazítva lehetett leemelni innen a karosszériát lényegében. Láthatjátok, ez itt mozog is középen valamennyire. Nem érdemes feszegetni nagyon, mert nagyon könnyen pattannak a műanyagok már. Szerintem alapból is könnyen pattantak, de
most, hogy már ilyen idősek ezek a játékok, ilyen 30-32-34 éves korban már tényleg halmozottan könnyen törnek a műanyag elemek. Nem is csinálok belőle titkot, hogy ez a változat is, ez a piros színű busz is kettőből lett összerakva kompletre, mert a tetőt feszegette valaki, és itt a panoráma ablakoknál végig elrepett. El voltak törve, hiányos volt, néhány darabja hiányzott. Láthatjátok, azért igyekeztek kidolgozni, az ajtónak látszik a helye, valamilyen szinten. Az utastér az teljesen kidolgozva. Látható, minden üléssor, minden üléspár, elől a vezető fülkén egy kormány, sőt a előző lelkes tulajdonos egy ibusz levonót is rakott a kocsira. Az oldalán az autónak egy hites felirat található. A másik oldalán már nincs rajta sajnos, elől a lámpák, lökhárító, hátul is lökhárító és a lámpák, ezek nem működnek a lámpák rajta, alapból sem működtek soha, pusztán díszítés céljából kerültek rá. A távirányítót ugye nem kell bemutatnom különösebben senkinek. Piros gomb, zöld gomb, kormány, viszonylag láthatjátok elég vacak, ócska. Megoldással ment az áram a motorhoz. Ez tényleg eléggé, azt mondanám rá, hogy csehszlovák, de eléggé egyszerű kidolgozású és nem túlságosan tartósnak ígérkező, ám ennek ellenére 30 év elteltével is működik. A gyenge pontja a távirányítónak, mint mondtam, az elemfedél, ezt majd ha egyszer lesz 3D nyomtatás elérhető áron, akkor majd nyomtatok hozzá egy elemtartó fedél. Másik oldalát a kormány maga, a bofden is elég könnyen szakadt, valamint a kapcsolók érintkezésével általában minden autónál gond van. Ha berakom az elemet, akkor elvileg annyi az egész, hogy meg kell, hogy mozduljon. Vagy működik, vagy nem. Láthatjátok, azért megy előre-hátra. Csak ugye elég nehéz dolgom van, meg közben az elemeket is fognom kell, hogy a helyükön maradjanak. Látjátok, elég hangos volt. Így is hallatszik, hogy ilyen hangja van. Ki is veszem belőle ezt a két elemet, nem kínoznám benne a motort. Persze ez rendesen meg van kenve, szóval ez kicsit kopottabb lenne, akkor még hangosabb lenne. Hát ennyit lehet elmondani a távirányítós változatról. Remélem idővel sikerül majd beszereznem a elemes elől billentős irányításra rendelkező változatot is, és a lentkerekes karosát is. Igazából még a színekre érdemes kitérni, mert színösszeállítás elég változatos volt kék-sárga, fehér-kék, sötétkék, világos kék. A fehér szín az majdnem minden, sőt mindegyiken megtalálható volt, legalább a tetővonalán. A középső rész készült sárga és fehér színben, és az alsó, az alvázrész és az ablakkeretek színeivel kombináltak. Általában ez volt sötétkék, piros, világos kék, szóval tényleg nagyon sokféle színben, ezért mivel tényleg viszonylag kevés autó marad meg így egyben, ezért teljesen elképesztő színösszeállításokkal is lehet találkozni.
Ha látok egy jó állapotút, akkor érdemes rá lecsapnotok mindenképp. Reális árát nehéz megbecsülni. Szerintem, hogyha egy működőképes, egy-két helyen törött távirányítós autóhoz hozzá tudtok jutni 5-6 ezer forintért, akkor nagyon szerencsések vagytok, mindenképp csapjatok le rá. Motorral nem nagyon lehet gond, a távirányítóval szokott probléma lenni ezeknél a típusoknál, de ezek mind orvosolható hibák. Úgyhogy ha tehetitek, mindenképp szerezzetek be egyet ti is a gyűjteményetekbe. Ennyit tudtam nektek elmondani a ITES-nél készült Karos SD11-esről, remélem azért tetszett a bemutató nektek. A jövő héten elvileg, mivel most egy jó darabig viszonylag kevesebb időm lesz majd videózni, ezt majd észre is fogjátok venni, meg a blogra is kevesebb időm jut, azért majd igyekszem rendszeresen frissíteni. Jövő héten mindenképpen a weboldalon már bemutatott Tomi által készített kosárlabda játék, mechanikus kosárlabda játékot mutatom be nektek, mert azt hiszem az egy nagyon érdekes játék, amit mozgásban mindenképpen látnotok kell. A jubileumi adás az egyelőre elmarad, majd valamikor a távoli jövőben talán sikerül befejeznem, és jelenleg örülni fogok, hogyha hetente egyszer egy videót össze tudok nektek hozni, és a szokásos frissítéseket tudom prezentálni. Ez egy olyan 3 hónapos időszak lesz az életemben, amíg ez így fog működni, de kérem a megértéseteket. A blogot természetesen érdemes mindenképpen látogatnotok, ahol folyamatosan igyekszem majd új bejegyzésekkel jelentkezni. Ha érdekesnek találjátok a múzeum ötletét, és támogathatónak a általam elképzelt dolgokat, akkor erre mind anyagilag, mind játékok felajánlásával lehetőségetek van. A képernyő alján találhatok egy PayPal linket, egy PayPal címet, oda küldhetitek az anyagi támogatásokat, valamint egy e-mail címet, ahova a felajánlásokat, a kérdéseket, az észrevételeket várom tőletek. Addig is látogassátok a blogot rendszeresen. Egy hét múlva akkor kosárlabdázunk egy kicsit majd, addig is akkor sziasztok!